...2019 nyarán eljött az ideje, hogy barátnőmmel Svájcban felvegyük a motoromat, és elkezdjük a régen várt kalandot. Egy csodálatos svájci Gletscher folyó után Milánó felé vezetett utunk, majd hosszú motorozás után eljutottunk a gyönyörű Monte Carlóba. A kaland csak Monaco után kezdődött, ugyanis a meseszép Cinque Terrát elhagyva lerobbantunk. Elszakadt a Kuglungboten. 2 napot töltöttünk egy olasz faluban várva a megoldásra. A rossz idő sem szegte kedvünket, miután megvártuk az esőt, repesztettünk a Dolomitokhoz, ahol már mínuszfokokkal és havas hegycsúcsokkal kellett szembenéznünk. Hogy hazatérjünk, Szlovénia erdei útjait szeltük át éjszaka, szinte már halucinálva a fáradtságtól. Jöttünk fél órát egy retkes erdei úton, ahol azt hittem, hogy nem tudom, minden másodpercben elénk ugrik valami, és most errefel egy kurva nagy fa van az út közepén, bedőlve. Hát ez hihetetlen. Ez egy hosszú éjszaka volt. 2-kor érkeztünk ide a szállásra, és konkrétan nem a Bledi tóhoz mentünk, hanem mellé egy Airbnb szállásra, mert ez olcsóbb volt, és egész szép a környezet ráadásul. Viszont este jöttünk egy útvonalon, ami egy nemzeti parkszerűségen vezetett keresztül. Annyira keskeny volt az út, hogy egy autó is alig fért volna el rajta, ráadásul szarminőségi utakon. És ja, már majdnem átértünk a szlovén határon. Erdőben nem igazán volt határ, majdnem átértünk. És egyszer csak, mikor már jöttünk egy nagyon rossz, kanyargós és tényleg nagyon creepy, félelmetes úton, több mint fél órát, akkor egyszer csak ott volt egy fa az út közepén. Akkora fa, hogy átérte az átmérőjében az egész utat, és hosszában volt kidőlve. Konkrétan, mint akit fogtak és kiszakítottak a földből, és letettek az útra. Szóval ott vissza kellett fordulnunk, és ja, kb. 10 fokban visszamenni, és kerülőutat választani, úgyhogy 2-re értünk ide, de nagyon rendes volt a szállásadó, beszéltünk vele folyamatosan, és megvárt minket, 2-kor csekkoltunk be, most pedig elvileg lesz reggeli, ami benne van az árban, nagyon kíváncsi leszek, hogy milyen. Viszont ma megnézzük a Bledi tavat, ha minden igaz, és még egy megállónk lesz Budapest előtt, mivel tegnap 6-7 órát motoroztunk a hidegben, csak este, és ja, kicsit fáradtak vagyunk. Meg jó így lelassítani, nem 500 kilométert, 600-at vezetni egy nap végig, hanem mondjuk csak 5 órát, ami nagyjából 200-300 kilométer. Milyen szép tiszteletben van. Hát nem hangulatos? Egy király reggeli után... Hoppá. Szóval egy király reggeli után én azt gondolom, hogy ez a eddigi legjobb Airbnb-nk, ami valaha volt. Mármint nagyon jó hemendegzet kaptunk, mindenféle lekvárt, nutellát, nézet, és mind benne volt az árban. Szerintem ez nagyon király. Nagyon szép a környék is. És mindössze 11. 1 vagy 3000 forintért?
Nagyon tetszik. Tök hangulatos kis házikó, kaptunk törölközőt, szappant, áramot, és egy éjszakára tök kellemes. A mosdó is teljesen rendben van. Most nem fogom megint körülmutogatni a mosdót, el tudjátok képzelni. Papírtörlő, most éppen reggel szappan nem volt, de tegnap este volt. Tehát minden teljesen király. Még a kilátás is. Szóval tegnap a sötétben már a kerülő miatt csak tartalékon jöttünk szinte, és nagyon féltem, hogy ki fog fogyni az üzemanyag. És itt Szlovéniában nincsenek nyitva a kutak éjszaka, vagy este. És ja, para volt, de most sikerült tartalékon eljutni egy kútig, és nézzétek, ilyen rohadt messze kell állni az izétől. Nagyon föl. Én ilyet még nem láttam. 1,26 euró, még Olaszországban 1,6 fölött volt. You're where you wanna be in your life. You're where you wanna be in your life, in your life, in your life. Just let me in. Just let me in. 'Cause I feel a desire racing, crashing in my pocket. 'Cause I'm fine, 'cause you know I'm living in a metaphor. I'm where I wanna be. I'm where I wanna be in my life, in my life, in my life. Lately I ain't got nothing. Ez a körülbelül 6 kilométer kerületű tó régen egy tektonikus medence volt, amit Gletscher formált ki, és amikor a Gletscher a hatalmas sziklával, ami a tó közepén helyezkedik el, találkozott, akkor addig csiszolta, amíg kialakult belőle a mai sziget, és utána a Gletscher elolvadt, ez a tó maradt hátra. Ami maximum 30 méter mély, és előszeretettel búvárkodnak benne, és rengeteg kis csónak, valamint kenuk is vannak. Lately I ain't got nothing to lose. So let me, just let me in. Lately I ain't got nothing lately. Bledi tónál egy dologgal lehet hivatalosan átjutni a kis szigetre, mégpedig a facsónakkal, amit pletnának hívnak. Ez kézi készítésű csónak, még a mai napig kézzel készítik, és egyébként olyan, mint az olasz gondola, csak ez 20 ember befogadására is képes. I ain't got nothing to lose. So let me, just let me in. 'Cause I feel a desire racing, crash. You're in my pocket. 'Cause I'm fine, 'cause you know I'm living in a metaphor. Living in a metaphor. So won't you listen? I want you to be just like me. Won't you listen? I want you to be just like me. Utolsó nap. Vagyis ma már otthon leszünk. Most még bed után megszálltunk Celjében egy Airbnb szálláson, ami nagyon király. Végre ettünk rendes reggelit és vacsorát. Most pedig elvileg van még itt egy vár, amit megnézünk, aztán pedig indulunk hazafele.
olyan 6-7 óra lesz az út, egészen Budapestig. Már csak pakolunk összefelé, és megyünk is. Tök jó szállás volt. Airbnb, bár a fürdőszobán nem volt ajtó, de ezt előtte lekommunikáltuk, és igazából senkit nem érdekel. Valamint volt egy király erkélyünk, meg konyhánk is. Elmosogattunk. És indítjuk a motort. Hát úgy néz ki, hogy nem megyünk várba meg sehova, mert van egy gyönyörű szép szög a kerékben. Nagyon reménykedek abban, hogy ha felpumpálom a kereket és feszít rajta valamennyit, akkor kibírja hazáig. Jó lenne, mert bár ugye nincsen biztosításunk, úgyhogy igencsak beszélnánk. Bár mondjuk vannak ilyen sprayk, amiket bele lehet fújni a belsőbe, és kialakít benne egy olyan réteget, ami betapasztja ezt a lukat, de az nyilván tönkre is teszi az egész kereket. Nem mint hogyha nem ment volna amúgy is tönkre. Na mindegy, megnézzük. Szóval nem szerel vészesen, legalábbis nem habzik fel a nyál, amit rákentem. Úgyhogy talán ezzel kibírjuk, így fasza lesz. Megnézzük a guminyomást! Kíváncsi vagyok, mennyit eresztett. $2,9 körül volt. 1,7. Jöttünk egy olyan bő 100 kilométert, 155 nagyjából. És eresztett más, 1,2 bárt. Hazáig meg leszünk.